Megy. Forog? Aha. Sziasztok! Ugye van ez a kis projekt, majd vagy megláttátok most már napokban, vagy majd meg fogjátok látni, még fogalmam sincs, hol tart a dolog. Igazából kellemes idő van, tehát nincs meleg, most tűz éppen a nap, de tök felhős. Mutasd meg, légy szíves. Egy picit hadd vegyem el a kamerát, mert be szeretném mutatni a operatőr barátomat is, Wolfit, aki közreműködik benne, és ő is olyan mondta, hogy beül velem az autóba. Most ez az autó már órák óta itt parkolt, tehát majd nyilván csinálunk olyan tesztet is, hogy merjünk egy picit, aztán szellő, meg fölhúzzuk az ablakot. De most egyelőre ez az első teszt, úgyhogy szerintem üljünk be az autó, meg fogja mondani a kamerát. 2016. augusztus 3-a szerda van, és ebédidő. A higanyos egyébként jobban dolgozik. És ott van valaki. Fogjad be, az meg azért vagy operatőr. Hozzá kell tenni, hogy mi nem kutyusok, meg csecsemők vagyunk. Jaj. Egyszer programozó. Igen. De most annyira nem tűz a nap. Te is izzadsz? Aha. Szóval ott kint ennyi, ott már 42. 20 fok különbség. Nem kell messzire mellett, hogyha szaunázni akarsz. Elég egy autó. Mindegy kinek az autója. Célnak bármelyik megfelel. Hoztál váltópólót? Nem, mi? hogyne, felkészültem, mert te hoztál? Hoztam. De edzőtudsz miatt. Otta, oda néz. Otta, nézd, itt. Én azt nem izzadok annyira, rajta nincs ennyi zsír. Az idő már 10 perc. Már takarjál, bunkó. Ez 38-at mutat. És még menne feljebb, de szerintem elég volt ez a 10 perc. Jó. Na, a melegebben is majd kipróbáljuk.